Isten hozta, köszönti önt, Barna Iván, Eszék utca 7A társasház közös képviselője, és a bűnözéseket leleplező. Az ingatlan nyilvántartásnál is a gangsterek, a társasházi maffia itt is destruktív, illetve itt is különféle cselekményeket elkövetnek. A olvasóra bízom, és úgy előadom a dolgokat. Az ingatlan nyilvántartás 1885-től osztrák polgári törvénykönyvből hazánkban a törvény a PTK 116 paragrafus derivált jogszabálya áll, a birtoklapból, tulajdonlapból és hányadokra. Ez mind azt jelenti, hogy ingatlan közjogi védelmét szolgálja. Ez a gangsterváltás előtt tisztességesebben vezették, mondom én, 56-os egyetemista, antibósevista. Itt bemutatom majd rá a példákat. Kézzel írva, itt van 1938-as bejegyzés, másik oldalt itt van, kézzel írva is lehetett tisztességesen eljárni, itt például törölték ezt, és csak októbertől jegyezték be, amit már mutatom az első részben. Két tulajdonos háza és telke. Jogviszonyát csak a szerződés határozza meg, például itt van, hogy itt van az egy ház, a telek, két tulajdonos, egy telek. A tulajdonlap nem tartalmazhatja, hogy az házakként használják a telket, és főleg a vitorlás kikötőt kijogosult használni. Ugyanígy, ha van két épület egy telke, lehet két lift. A két lift úgy is lehet, hogy mind a kettőt használja mindegyik, a szerződés szerint, de úgy is lehet, hogy csak egyiket használja. És a másik az csak hogy a védőkapu van, azzal, hogyha valami havária van, ilyesmi, akkor használják. Ez mind megállapodás kérdése, úgyhogy ezt nem tudja tanúsítani a tulajdonlap. Amint az egyes részben részletesen kifejtettem, most azt mutatom be ismét azért itt is röviden. Itt van a két épület, A és B épület. Itt a B épület, mindegyiknek van önálló. Itt van a 6270, 16 darab alapvető B épületben, 6737 darab A épületben létesült ekkor. Itt van ez a helyrajzi számozásra külön utasítás alapítja. Még az a lényeg az, hogy telek és épület egy helyrajzi számot kap, de valami elkülönítés kell, azért általában az épületet az ABC jel szerint valamivel megjelölik per számmal. Itt van ugye Eszékudvar A épület, Eszékudvar A épület, Eszékudvar B épület, ahogy azt már említettem. A társasház nyilvántartás akkor is úgy szóval, hogy egy törzslapon kell nyilvántartani minden társasházat, mint itt, csak akkor nem jöttek vissza úgy, mint ma. A diktatúrában, mikortól kezdve, 1980-tól kezdték a magántulajdont alkotmányosan is védeni, akkor behozták az ingatlan nyilvántartásba és a közös tulajdonba. Ez a közös udvar rész, ezt a jogszabályt, amit itt mutat be, hogy nekünk volt így egy hiteles irat, mutatja 7 lakás, eszik ott 7 rá, per A helyrajzi számmal, ez azért, és úgy itt meg lehet nézni, ez egy adatbeviteli szám, vagy határozat, de úgy hivatkozik utóbb, miután már a gazemberek bejárkáltak ide is, ugye 2000 után, úgy hivatkozik rá, ezt áthúzza így, hogy ez jobban ki legyen húzva, és a gazember beírja azt, hogy erre határozatot ír be arra az adatbeviteli számra, mint ebből mi kaptunk volna, nem érdekes. 2000 előtt a telek helyrajzi számot azt így veszik, per 1, az épületet pedig majd ABC szerint. Itt van a rajzon, az ABC szerint veszik az épületet, itt pedig van a telek, és itt van a másik telek, tehát egy az arab számmal van, úgyhogy 4405 per A helyrajzi számú közös udvarunkra. Bemutatom azt, hogy ezt tulajdonképpen nem tudtam megváltoztatni az 2000-től bejött jogszabály szerint se.
itt van a törvény, ez nem lehetett volna megváltoztatni a hatályban és ingatlan közös udvarként lévő lakást, vagy a házat, és hogy mennyire következetlen a jogszabályalkotás, itt látható, hogy a épület ABC helyrajzi számozásra, tehát ez megkülönböztetés érdekében ABC jelöket kell használni. Persze ennek sincs nagy jelentősége, mert úgyis az építési iratok együtt is a szerződés képezi a jogviszonyt. 2003-2004-ben még zöldfülű voltam, mint mérnök a jogban, így kértem 2004-ben a két épületre kiigazítást, ami itt van, bár az teljesen mindegy, mert úgysem az határoznak az alapító okirat, szóval itt kértem az előbb bemutatott példa szerint a két épületnek az ABC helyrajzi száma felvezetését. De ezt a földhivatal elutasította, ezen határozatban, azzal, hogy iratokat nem csatoltunk, pedig nem kértünk más, mint a korábbi ABC helyrajzi szám szerinti ezt a kiigazítást, ami itt volt korábban, mert volt 4450B is, és ezt a másodfokú hatóság ugyanígy jóvá hagyta. Kértük ekkor a 7A közösségre az SMS bejegyzését. Itt az SMS bejegyzését. Nem az érdekes, mi van benne. Erre az SMS-re hozta az elsőfokú ezt az iratot, elismeri azt, hogy eredeti szervezet szabad alapján, utána meg azt mondja, hogy nem csatolt iratokat. Ezt a másodfokú hatóság ezzel a határozatával hagyja jóvá, vagyis a elutasítást, amely nem is lett volna hely elutasításnak, és ráadásul itt írja azt, hogy egy SMS bejegyzéshez azt, hogy a földrészletet meg kell osztani. Ha most vagy gazemberkedik, vagy tényleg nem tudja. Ekkor már világos volt, hogy a bűnbanda, a gazemberek ide is bejárkálnak, itt van ekkor, és össze-vissza magyarázzák és hazudnak. Persze nem volt nehéz a földhivatalt megvezetni. A két első és másodfokú határozatot ez az ítélet itt jóváhagyta. Viszont ezt a legfelsőbb bíróság az egészet megsemmisítette, hatályon kívül helyezte. Ez hatályon kívül helyezte, és ezeket a határozatokat is, ami a túloldalon van. Tehát a legfelsőbb bíróságnak ez a végzése, ezzel ezt a két határozatot is hatályon kívül helyezte, benne a két elsőfokú határozatot is. A legfelsőbb bíróság azért nem tudta vizsgálni, és azért hatálytalanította az előző, mert perdöntő okiratok hiányoznak, itt van, amit tulajdonképpen elismer a kollégium vezető, hogy nem teljesítették fel az iratokat. A megismételt eljárásban itt föllépnek a gazemberek, itt állítják egyetlen eszékudvar társasház ő a közös képviselő, akit kitettek innen, amint az 1-es részben és az 5-ös részben bemutattam, 1-1 és 5/1-es részben bemutattam, itt hivatkozik a két hamis határozatra, április 25-én a gazemberek, amikor már nekik van bankszámlájuk, Eszék utca 7 a társasháznak, a 3 gazembernek, előtte már másfél hónappal.
így a megismételt eljárásban is hát nem vizsgálták a iratokat, és befejeződött. Társasház és ingatlan maffia bűnözés egymással vetekszenek, versenyben vannak. Ez a demokráciában van, ugye, de heti világgazdaság 2003-82 cikkében van leírva, már akkor 3000 vagy 4000-nél több ingatlan volt lenyúlva országban, 10 000, majd később már több 10 000 kaptárcsoportot én szüntettem meg. Cigánybűnözéshez képest ez az igazi bűnözés. A társasházi és ingatlan maffia azhez képest piti a cigánybűnözés.